Az ajtócsere nem feltétlenül jár porral, zajjal és bontással. Az R28 beltéri ajtók bemutató termében, Kecskeméten, a Rákóczi utca 28 szám alatt megtalálhatóak vagyunk. Látogasson el hozzánk! Profi szakembereink segítenek abban, hogyan lehet gyorsan, tisztán és precízen új ajtót varázsolni otthonába. Nevünk nem véletlen. Az R a Rákóczi utcára utal, de egyben a rendszer, rugalmasság és részletesség szimbóluma is. Cégünk egyik legkedveltebb szolgáltatása a bontás nélküli beltéri ajtócsere, ahol az új ajtót a meglévő tokra építjük rá. Ennek előnye, hogy nincs bontási zaj, nincs törmelék. A munkaterület tiszta marad, és a csere gyorsabb, mint a bontással történő megoldás. Kínálatunkban többféle stílus, szín és anyag megtalálható, klasszikus, modern vagy elegáns vonalvezetésű ajtók, és kilincsek, hogy minden részlet tökéletesen illeszkedjen az otthonában. R28. A kényelmes beltéri ajtócsere szakértője. Ha ön is szeretné új színben látni otthonát, de elkerülné a felfordulást, válassza a tiszta, bontás nélküli megoldást. Szakértő kollégánk készséggel áll rendelkezésére. Helyszíni felmérésért hívjon a 0630 9442 102-es telefonszámon.